Dénes Csaba Antal, pesti fiúk. Ó, ti bátor ifjak, szívem hozzátok húz, a hős szabadságért karom minden szétzúz. Az 56-os év, a nép ébredése, minden elnyomásnak legyen végre vége. Szétlőtt lábam mostan, fel nem enged kelni, mégis holnap után meg nem állít semmi. Nem ülhetek tétlen, míg népem gyötrődik. Nincs az a sérülés, mitől kardom törik. Jöhetnek tankokkal, nehéz lőfegyverrel, megrettennek majd, s futnak szerte széjjel. Ha harcol a magyar, föld is beleremeg, az akaratuktól a tűz is megdermed. Utolsó véremig szembeszállni fogok, míg szedzászlónk újra dicsőséggel lobog. Beállok közétek, egy csodás jövőért, amiben a béke oly sok életet ért. Halál vagy szabadság, történjen bármi, nem lehet örökké rácsok mögött élni. Hogyha távozni kell, az felemelt fővel, csak így érhetünk fel bátor őseinkkel.